Sziasztok! Szeretném nektek bemutatni a 340 rakéta kályhát hozzávaló asztallal, és ugye a grillezővel, még grillezni nem grilleztünk rajta így a videóba nektek, de most megmutatnánk. És van egy kis újítás, ugye, mert eddig csak fával működött. Csináltunk egy ilyen rácsot hozzá, ezt ide beleteszitek, és akkor faszénnel is lehet hagyományosan grillezni. És mindjárt beleborítsuk a faszenet. Nézzétek, milyen szépen ég, nem kell a begyújtó kosár, mert a rakétakályhán keresztül kap annyi levegőt, hogy rendesen be fog ízadni az egész. És utána lehet rajta grillzni. És már szépen sülnek is. Jól néz ki, látjátok, jól ízik a faszén, és alulról kapja a levegőt. Jobb, mint egy hagyományos grill. Még ez az első teszt nekünk is, de szerintem jól működik. Kész vannak a kolbászok, készülnek a hamburgerek is, gyomra is kicsit meg van pirítva, készül a krumpli is. Jó, hogy kívánom mindenkinek, megköszönjük az ebéd.